De hogy így biztos voltam benne, hogy én leszek az első ember, aki eltöri a karját a VR térben, mert leugrik valahonnan, vagy nem tudom. Ez volt a 3 teljesen irreális félelmem az első VR élményem előtt. Rosszul leszek tőle. Ettől tartottam a legjobban, hogy kellemetlen helyzetbe hozom magamat és az ott dolgozókat. A valóságban viszont a Play VR-nál úgy válogatták össze az élményeket, hogy természetes mozgást tartalmazzanak és ne okozzon szédülést. A VR szemüveg esetében pedig van bőven mozgástered, nem lehet gond. Nem fogom érteni, mert nem vagyok gamer. Életemben nem játszottam semmivel a Simsen kívül, úgyhogy tartottam tőle, hogy ez meghaladja a képességeimet. A játékmester végig ott van, elmagyaráz mindent. A játékosok 80-90%-a teljesen kezdő, nem leszel lemaradva semmivel. A helyhiány. Ez itt a free roam. Ez azt jelenti, hogy a játéktéren belül tényleg szabadon sétálhatsz, nincsenek kábelek, amikbe belegabajodnál. A rendszer pedig figyelmeztet, ha a pálya széléhez érnél, szóval teljesen biztonságban vagy. Ha marad benned bármilyen kérdés, írd meg kommentben, ha pedig eloszlattam a kételyeket, akkor mire vársz?